Ez egyértelmű bizonyíték lehetett Hitlernek. Ha a nőnek sikerült, akkor neki is menni Így fog. van. Nyissuk meg az adatbázist, és indítsunk egy keresést. Jó. Sasha adatbázisában Hitler belső körének több száz órányi vallomásaiban lehet keresgélni, melyeket Michael Musmano, a Nürnbergi perek egyik bírája rögzített. Egy szemtanúk nélküli ügyben ez a legjobb forrás. A következő szavakra keressünk. Menekülés, tervek, repülés. Mindezt Berlinnel kapcsolatban. Már keres. Remek, vannak találatok. Jól van, lássuk. A hadnagy azt mondta, meg voltam róla győződve, hogy egy nap majd repülőre kell szállnom, és Hitler és Himmler is rajta lesz a gépen. Tudtam a terveiről, és arról, hogy milyen ember. Ez remek utalás Hitler személyiségére. Nagyobb tervei voltak. Igen. Már a háború vége előtt 2 évvel a szökést tervezték. Jöhet a következő. Jó. Rendben. Április 20-án, a születésnapján a Führer végre beleegyezett, hogy délre menjen. 1945. április 20-án Hitler utoljára szerepelt a nyilvánosság előtt, és a szereplés után 10 nappal állítólag öngyilkos lett. Lássuk a következőt. Rendben. Jól van. Ez mi? A náci admirális Karl von Puttkammer vallomása. Repülőgéppel hagytuk el Berlint, április 21-én reggel. Ez egy nappal Hitler születésnapja után volt. Én a Berlin-Staaken reptérről indultam, mások a Tempelhofról mentek. 8 vagy 10 gép szállhatott fel akkor. Adolf Hitlert utoljára 1945. április 20-án látták nyilvános helyen. Április 21-én volt a születésnapja, és ezen a napon tömegesen szálltak fel gépek a Tempelhof reptérről. Ez egyértelmű bizonyíték arra, hogy több náci elmenekült Németországból a háború végén. Mit tudunk a repülőkről? Megvan a naplójuk, hozzájuk tudunk férni? Megmutatom. Jó, van, lássuk. Sasha rákeres azoknak a gépeknek a repülési útvonalára, amelyek április 21-én Hitler utolsó nyilvános szereplése után indultak. Rendben. Sietve pakoltak be, 16 utas, a személyzet 5 tagú volt. Ó, ez érdekes. Az első gépre Hitler személyes tárgyait pakolták fel. Mi? Miért töltene meg Hitler egy gépet az értékeivel, ha ő nem lesz rajta, vagy később nem csatlakozik az embereihez? Mit tudunk a Tempelhofról? Látja ezt? Várjon. Ez a Tempelhof reptér. Rendben, tehát ez itt a reptér. Hol voltak az oroszok április 21-én? Ez a reptér szabad volt. 21-én még nem volt semmi gond. Viszont minden egyes nappal a veszély Egyre csak nőtt. egyre csak nőtt. 1945. februárjában Hitler megerősítette Berlint tankelhárító lövegekkel, hogy ellenálljon a város az előre nyomuló szovjet hadseregnek. Így a nácik hetek helyett hónapokig is meg tudták tartani a várost. A Tempelhof reptér a védelmi gyűrűn belül volt, így a szovjetek csak 1945. április 28-án tudták elfoglalni. 4 nappal később a nácik feladták Berlint. Eljuthatott a bunkeréből a Tempelhof reptérig? A Führer bunkere itt van. Igen. Ez meg a Tempelhof reptér. A leggyorsabban a metró alagúton át lehet oda eljutni. Ezt mindenképp érdemes ellenőrizni. Ha Adolf Hitlernek sikerült eljutnia a Tempelhof reptérre, hogy felszálljon egy repülőre április 21-én, akkor könnyen eltűnhetett. Ennek utána kell járnom.